Sziasztok! Ma vegán tojáskrémet fogunk készíteni, ami gyakorlatilag olyan, mint az eredeti, simán megviccelhetitek vele húsvétkor a vendégeket. Nemrég készítettem nektek egy zsemle videót, és akkor beszéltem róla, hogy mi mennyire szeretjük ezt a tojáskrémet, nem csak húsvétkor, hanem egész évben készítem, és ennek a tojáskrémnek az a különlegessége, hogy mind színben és mind ízvilágban teljesen olyan, mint az eredeti. Talán ez az egyetlen olyan vegán étel, amivel simán meg lehet bárkit viccelni, mert tényleg tökéletesen hozza a tojásos ízt. Erről a fekete só, a kalanama gondoskodik, ami egy Indiában, Ázsiában évezredek óta használt sófajta, Himalája sónak egy változata. Ez egy kicsit büdös, kénes illatú só, ami teljesen hozza a tojásnak a jellegzetes ízvilágát, és ezzel fogjuk megviccelni majd a vendégeinket. De nézzük is, hogy hogyan készül. Beletesszük a cashew-t és a házi vegán tejfölünket a blenderbe, mehet hozzá a só, kurkuma, citromlé, bors és 2 csomag natur tofu, és miután krémesre túlmixoltuk, hozzáadjuk az új hagymát, és természetesen mindenféleképpen tegyünk hozzá friss zöld petrezselymet, ettől lesz igazán tavaszias íze. Ugye ezt este készítettem, és ekkor még ez nem jó, várnunk kell egy kicsit vele, be kell tennünk a hűtőbe, és másnap reggel látszik, hogy milyen szép, krémes, kenhető állagú tojáskrémet kaptunk, ami onnantól kezdve kenhető a szendvicsre. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is, sziasztok!